Amikor az elmúlt év őszén a koronavírus járvány miatt a szövetség befejezetté nyilvánította a szezont, a Nyíregyháza az első helyen állt a bajnokságban. A 2020-21-es idénynek immár Sitko Ernő nélkül vágott neki a csapat, amelybe a hazatérő Mohácsi Máté mellett légiósként Immanuel Ubija és a fiatal Kuttor Gergő érkezett. A bajnokságban 8 győztes meccs után szenvedték el első és eddigi egyetlen vereségüket a cápák, a második számú kupasorozatban pedig egy győzelem hiányzik a négyes döntőhöz. Úgy gondolom, hogy sikeres fél év van mögöttünk, pláne úgy, hogy a felkészülésünk közepén ugye karanténba kellett vonulnunk, és több játékosunk vírusos lett, és úgy kezdtük el a szezont, hogy kevesebb játékosunk volt, illetve kevesebbet tudtunk edzeni. De az a lejátszott 11 mérkőzés, bajnoki mérkőzés, illetve 3 kupa mérkőzés, 14 mérkőzésből egyszer kaptunk ki, azt gondolom, hogy ez nagyon jó mutató, és szeretnénk ezt tovább folytatni, illetve egy vereség sem legyen. A csapatkapitány Busz Iván szerint a játékos keret és az edzésmunka minősége áll a jó szereplés hátterében. Nem lenézve a többi csapatot, de a mi keretünk a legerősebb egyénileg, és elő vagy utóbb ez általában a meccseken is kijött, vagy kiütközött. Vagyunk 7-8 olyan játékosok, akik vagy NB1-es tapasztalattal rendelkeznek, nagy rutinnal, és megéltünk már egy-két csatát, és kulcs szituációban mindig volt valaki, aki előre tudott lépni egy fontos hármassal, egy jó védekezéssel, egy nagy demoralizáló zsákolással, és taktikailag nagyon jól fel vagyunk készítve, sokat edzünk, szerintem a legtöbbet a másodosztályú csapatok közül, és még szerintem többet is, mint az első osztályú csapatok, mert ők ugye meccs-meccs hátán muszáj játszaniuk nekik. Széles a taktikai repertoár, tehát sokszor tudunk variálni védekezést meccs közben, támadásban is. Janiék figyelik egyfolytában, hárman ott vannak az oldalvonalnál, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem, mit erőltessünk, mire figyeljünk. És ez, illetve az, amit mondtam, hogy jó játékosaink vannak, ennek az ötvözete, az szerintem az nagyon jól működik. Ősszel az ellenfelek edzői többször említették első számú bajnok esélyesként a nyíregyházi csapatot. Bár az igazán fontos meccsek a rájátszásban következnek, a cápák eddigi szereplésükre alapozva mind a bajnokságban, mind a HEP kupában az elsőséget célozzák meg. Így kezdtük el, hogy fel szeretnénk jutni, úgy is raknunk össze a csapatot. Úgy néz, hogy a győzelmek is úgy jönnek. Mindenképpen szeretnénk ezt folytatni. A HEP kupa mérkőzésünk úgy néz, hogy jövő hét szerdán lesz a Cegléd ellen, ha jól tudom, Szolnokon. Mindenképpen meg szeretnénk ezt a mérkőzést nyerni, nem lesz könnyű, régebben fogunk játszani, és a Cegléd az nagyon jó csapat, ugye az zöld csoportban, de szeretnénk bejutni mindenképpen a négyes döntőbe, illetve a bajnokságban mindenképpen ott lesz, szeretnénk lenni az élen. A bajnokság szerdán folytatódik a cápák számára, 17 órától a tabella 6. helyén álló Baját fogadja Siska János együttese. A mérkőzést csütörtökön 20:30-tól láthatják a Kölcsei Televízió nézői.